az oroszoktól miért tartanánk? Az nem akar háborút. Nem magánrendezvény, ez az állami rendezvény az én adómból. Máté, egy jó interjú. A brüsszeli gazda megvakarta a kutyus fejét, a többit mindenki láthatta. Csak úgy áradt a szerelem. 5-ször a Fidesz, mint egyszer a disznó Magyar Péter. Idén október 23-án Orbán Viktor visszatért Budapestre, és itt a Millenáris Parkban tart beszédet. Nekünk magyaroknak is el kell döntenünk, akarunk-e háborúba menni Oroszország ellen. Politikai ellenfeleink szerint menni kell. Nekik 1956 tanulsága az, hogy harcolnunk kell Ukrajnáért, sőt Ukrajnában. Nekünk 1956 tanulsága az, hogy csak egyetlen dologért, Magyarországért és a magyar szabadságért szabad harcolnunk. Van 56-nak olyan üzenete, ami ma is aktuálisan szerint? Szerintem van. Ezt a Fidesz képviseli. 56-nak? Hát Magyarországon szerintem most nincsenek. Miért lenne akkor egy rabigából akart kibújni az akkori ország? Ugye én nem éltem meg azt, mert lényegesen fiatalabb vagyok, én csak a történelemkönyvek lapjairól ismertem ezt, de szerintem ilyen szabadság, mint most Magyarországon van, ilyen nem volt. Hogy nem fekszünk, de a brüsszeli propagandának az, hogy nem engedjük be a migránsokat, nem engedjük ide a LMBTQ-sokat, nem engedjük be aki nem idevaló a mi kultúránkba. Bármikor megszállhatják az országot. De kicsodák? Hát gyakorlatilag azok, akik nem értenek egyet a jelenlegi kormánnyal. De ez kicsoda? Hát lehet nyugatról, jöhet keletről is. Máté, egy jó interjú. Ez tényleg. Mi 56-nak a ma aktuális üzenete? Elmondod? Nem? Orbán Balázs nyilatkozatáról mit gondoltál? Telexnek forgatunk egy pár kérdést, feltehetünk esetleg? Próbáljuk meg. Lehet? Tök jó, köszönjük. Hogy mi 56 üzenete, ami ma is aktuális ön szerint? Vagy ha van ilyen? De. Ez, hogy mindig meg kell küzdeni a szabadságunkért, függetlenségünkért. Soha nem szabad feladni. Mindig azt kell nézni, hogy mi a magyar érdek. Brüsszelben bejelentették, hogy meg fognak szabadulni Magyarország nemzeti kormányától. Azt is bejelentették, hogy egy brüsszeli bábkormányt akarnak az ország nyakába ültetni. Ismét itt a régi kérdés, meghajolunk az idegen akarat előtt, ezúttal brüsszeli akarat előtt, vagy ellenállunk neki. Ez a súlyos döntés vár most Magyarországra. Azt javaslom, hogy a válaszunk legyen olyan világos és egyértelmű, mint 1956-ban volt. Tudatunkat őrizni kell, és nem kell elcsalni, mert vannak, akik szeretik kisajátítani az 56-ot. Például a Gyurcsányféle párt, a baloldal, a Jobbik, aki aztán most kiesett a Pixisből. Ők próbálják kisajátítani a nemzeti ünnepet? És a Tisza párt. Mert régebben nem volt ennyi nemzeti zászló az ellenzék oldalán, és akkor ugyanezt teszik most. Ez nem igazából belülről jövő. Van 56-nak olyan üzenete, ami ma is aktuális ön szerint? Hát szerintem van. És micsoda? Ők is a békét akarták, mi is. 56-ban is békét akartak? Igen. Egyik fele békét akart, másik fele az azt, ami van, nem tudom. Megint olyan helyzet van, hogy valószínűleg, hogy jobban át is érezzük talán az 56-ot. Mi miatt? Hát a feszültségek vannak. Elsősorban. Veszélyeztetve van a nemzetünk, egyértelműen. Hát ugye a EU be akar minket egy kicsit, hogy mondjam, hogy kell ezt kifejezni? Hát, megformálni? Megformálni, össze. Bekebelezni? Mondhatnánk úgy. Tehát a nemzeti identitásunkat akarják felszámolni. Mint annak idején a Szovjetunió idejében, ugye ott is hiába voltunk magyarok, azért a magyarságot megnyilvánítani nem nagyon lehetett, vagy nem volt ildomos. Most megint ugye el akarják venni, hogy jó, legyünk olyanok, mint a többi tömeg, bólogassunk ugyanúgy, mint ahogy kell, és akkor van alarmisna is. Így, hogy átélte 56-ot, így milyen nézni azt, vagy milyen volt nézni, hogy az oroszok megtámadták Ukrajnát?
Szerintem itt semmi összefüggés nincs. Én úgy gondolom, hogy a törökök is megtámadtak minket, és 150 évig itt voltak, és most jó viszonyban vagyunk. Nem találok összefüggést. Az a véleményem, hogy nincsen párhuzam a két dolog között. Tehát Magyarország 1944. március 19-én elveszítette a függetlenségét, és ezt a függetlenséget gyakorlatilag egészen 91-ig, amíg a tankok kimentek, nem is kapta vissza. Tehát egy olyan helyzet volt 44. március 19-e után, hogy mindig küzdeni kellett a függetlenségünket. De az ukránok nem ugyanezt teszik? Mi megszállt ország voltunk. Nem akarok párhuzamot vonni a két ország között, mi megszállt ország voltunk. Közben megjelent Puzsér Róbert néhány aktivistával és egy Molinóval, és az oroszokkal való szövetség ellen demonstrálnak. Nemzeti függetlenségünk mellett demonstrálunk, a keleti szövetség mellett, vagyis ellen, a illiberális szövetkezés ellen, a keleti despotizmus ellen, az ázsiai termelési mód ellen, a Putyintól behurcolt titkosszolgálati, hatalmi, uralmi technikák ellen, a dezinformációs támadások ellen, a komplett orosz know-how, módszertan ellen, amit Magyarország elsajátított. Az oroszok nem fenyegetőek önök szerint? Ugye szomszédos országot tehát megtámadták, és több mint 2 éve háborúznak. Sehol nem olvastuk azt, hogy Európa fele szeretnének terjeszkedni. Természetes, hogy a múlt történelmében nincsenek jó emlékeink Oroszországról, és főleg a Szovjetunióról, de most nem érezzük ezt a fenyegetettséget. Ebben az esetben én sem érzem semmiféle fenyegetettség, a saját fenyegetettség, legalábbis abból a keleti irányból. Mi a szabadságunkért harcoltunk, ők meg nem. Az ukránok nem a szabadságokért harcolnak ön szerint? Nem, ők harcolnak amerikai érdekeltségű, semmi másik. Az életben nem lett volna háború, ha Amerikának nem fűződik érdeke ehhez, anyagi érdeke. Mi a szabadság kivívásáért próbáltunk harcolni, az oroszok meg nem akarják elfoglalni Ukrajnát, csak azt a 3 megyét akarják felszabadítani, ahol elnyomásban éltek. Még 22-ben még Kijev környékén is voltak, sőt, tehát Kijevbe is próbáltak bejutni. Azt igen, de az egy látványosság volt szerintem. Ezt nem gondolták komolyan, hanem csak a keleti megyékre pályáznak. Igen. Szerintem így van. Értem. Óriási amerikai érdekeltségek vannak Ukrajnában, köztudott, nagyon gazdag ország természeti kincsekben, és hát tudjuk, hogy mennyi területet már fölvásároltak, mennyi érdekeltség van, főleg amerikai cégektől. Hát benne van ez a háttér nagyhatalom, az teszi a dolgát, jelen esetben így. Oroszország elindult egy úton, és kitart mellette. Ő is félti a hazáját, félti az embereit, épp úgy, Orbán Viktor. Ha jó megnézzük, olyan 65%-ban USA volt a fő provokatőr, 15% Zelenszky, mert ugrott rá, 15-20 ugrott rá. De... Maradék 20 az mondjuk a Putyin, vagy? Kérem? Maradék 20 az a Putyin, vagy? Hát az 15-20% meg Putyin, hogy vette a lapot, hogy buta volt. Hogy sok az elézmény, ugye, mert ugye ott volt a Donetsk, amikor már üldözték őket, meg rájuk gyújtották a művházat. Lőték, tüzérséggel lőték az orosz lakta területeket az ukránok, tehát nem olyan szentek ők. Nem akarunk háborút. Nem akarjuk azt, amit a Tisza akar. Se háborút, se rezsicsökkentés megszüntetését, se migránsokat, se semmit, amit az a zagyvabeszédű Peti akar. Ez egy elmebeteg, az egy hibbant Néró. A Magyar Péter egy hibbant Néró. Kis Napóleonnak képzeli magát, és ráadásul egy hazaáruló. Régi ellenzék, új ellenzék, csak a címke változik. Ez az új is azt csinálja, amit a régi. Idegeneket hív a magyarok ellen segítségül. 1956-ban Muszka vezetők, ma Brüsszel vezetők. Az ellenzék új vezére ott ül az asztaluknál Manfred Weber mellett. Ez nem összeesküvés elmélet, ez összeesküvés a gyakorlatban, ország világ előtt. Egy új 21. századi love story. A brüsszeli gazda megvakarta a kutyus fejét, a többit mindenki láthatta. Csak úgy áradt a szerelem.
Hogy az EU-tól kell jobban tartanunk, vagy az oroszoktól? Az EU-tól. Hát az oroszoktól miért tartanánk? Az nem akar háborút. A 23-ával Tűnés innen. Legyünk őszinték, 17 000 orosz embert végeztek ki, mielőtt a Putyin elkezdte a háborút. A minszki békét se tartotta be. Igen, hozzájárult Zelenszkij az ukrán-orosz háborúhoz. És most meg nagyon-nagyon-nagyon-nagyon adja az ártatlan. Az idei október 23-ának különös aktualitást ad Orbán Balázs egy hónappal ezelőtti nyilatkozata, ahol a miniszterelnök politikai igazgatója arról beszélt, hogy 56-ból mi óvatosságot tanultunk. Pont 56-ból kiindulva mi valószínűleg nem csináltuk volna azt, amit Zelenszkij elnök csinált 2,5 évvel ezelőtt, mert felelőtlenség, mert látszik, hogy belevitte egy háborús védekezésbe az országát. Könnyelmű kijelentés volt, az kár volt. Azt én sajnálom szívből, mert én nem mondtam volna azt. Ott rá lehet szuppanni erre a dologra. Nézd, mindenkinek van egy sansza, meg lehet bocsájtani. Tehát én miután Fidesz szimpatizás vagyok már 100 éve, és a Orbán Viktor nekem azt adja, amit én elvárok. A nyugalmat, a 13. havi nyugdíjat, az, hogy itt nem volt még robbantás, elmentünk a bazilikát is, misére nem volt olyan, mint ugye külföldön van. Nekem ezt adja a Fidesz. Persze, hallottam, teljesen igaza van. Hogy a Zelenszkijnek nem kellett volna ezt csinálni 22-ben, hogy védekező háborúba viszi az országot? Nem kellett volna, igen. Mit kellett volna csinálnia? Hát eszébe kellett volna jutnia, hogy nem győzhet sohasem. Akkor át kellett volna engedni a területeket az oroszoknak? Hát nem átengedni, hanem tárgyalásokba bocsátkozni. Már akkor, ugye? És akkor az oroszok kivonultak volna? 22-ben. Hát legalább nem veszített volna ennyit, mint most veszít. Nem veszett volna ennyi életel, mint ahogy most elveszett. Nyilván, ha az ő akkori mondását gondolva nem halt volna meg annyi. Hát én most az utolsó információm szerint 80 000 ukrán fiatal hagyta ott az életét, annyi családot érintett ez. Szerintem azoknak az ukrán meg az orosz családoknak az érzéseiből kiindulva mondta ezt, amit mondott, mert akit érintett, az egész másképp gondol ezekre a politikai történésekre. Az ügy következményeként Orbán Viktor miniszterelnök arról beszélt, hogy nem szabad párhuzamot vonni az 56-os forradalom és az orosz-ukrán háború között, pedig korábban ő ugyanezt tette. Szerintem az ukránok pozíciát a legjobban a magyarok értik. Magyarország nem kell elmagyarázni, hogy milyen a keletről jövő szovjet hadsereghez köthető brutalitás. Ha valaki tudja, hogy mit jelent a katonai támadás és elnyomás az oroszokra, hát mi tudjuk. Mi Zelenszkijünket, az akkori magyar miniszterelnököt később kivégezték. 56-ban Bucsát Budapestnek hívták. Hát a mi Zelenszkijünket fölakasztották. A miniszterelnök még 2 évvel ezelőtt párhuzamot vont a kettő között. Nem tudom, hogy mire gondol. Azt mondta, hogy a mi Zelenszkijünket kivégezték. Nagy Imrére célzott itt. Aha. Hát nézze, én változatlan azt gondolom, hogy egy megszállt országban, ami katonai megszállás alatt van, egészen más a helyzet, mint egy gyakorlatilag szabad országban. Én ilyenre nem emlékszem, hogy párhuzamot vont volna. Pedig követem az eseményeket folyamatosan. Az idei október 23-ának különös aktualitást ad Orbán Balázs. Beszélni se tudta szerencsétlen, mi a fasz makogsz itt, te majom. Hoppá.